Felmászott a nyúl a fára, csizmát húzott a lábára. Kalapot tett a fejére, ne süssön a nap a szemébe. Éhes volt az öreg gólya, békát fogni ment a tóra. Ám a béka sem volt rest, vízbe ugrott egyenest. Gólya néni, gólya bácsi, mit fognak ma vacsorázni? Béka husi, brekeke, minden szökik előle. Hová sietsz, kis csibe? Megyek csibe-bölcsibe. Hová tipegsz, kis liba? Hát, a liba-oviba. Macska fogott egeret, játszott vele eleget. Mulatott is kedvére, kicsi egér vesztére. Csiga-biga, gyere ki, szebb világ van ideki. Bújj ki kapud aljába, ló búsuljon magába. 5-6 tücsök muzsikál, ha a lábad táncra áll. Járod akár 100 napig, míg bocskorod elkopik. Csiga-biga, gyere ki, szebb világ van ideki. Bari-bari bárányka, füvet szedtünk néked. Gyönge fűvel, virággal etedgetünk téged. Egész nap becézgetünk, elviszünk legelni. Úgy szeretünk, hogy veled be se tudunk telni. Hát te, édes báránykám, nem szeretsz-e minket? Hogyha szeretsz, nyalogasd pici kezeinket. Szól a bárány, be, hogy ne szeretnélek, hisz mindig szerettelek, mióta csak élek. Mihelyt jókor reggel felszikkad a harmat, a méhecske többé nem ismer nyugalmat. Repdes ides tova, virágról virágra, majd a ligetbe száll, majd a rónaságra. Megnéz figyelmesen minden virágkelyhet, s örül, ha egy kicsi mézre valót lelhet. Nem csügged, ha kevés méz van egy virágban. Sok kicsi sokra megy, dúdolja magában. Békésen legel a réten, tarka-barka köntösében. Bámul rád nagy boci szemmel, tejecskét ad minden reggel. Kis pillangó picinke, ne légy bohó, szállj ide! Tarka-barka szárnyadon gyönyörködöm én nagyon.